Sonunda figyeld a napad, jó? Kívánom nektek, hogy minden tovább tudjatok maradni. Jön az Isten szerencsét, szerelmet forró kenet. Bulmadı mı? savunmaz olur.
belenézhetsz. Nyugodott a nap, elment ősei. Kívánok nektek! Áldott karácsony estét kívánok nektek! Várjuk ki együtt a születést! Keringek a földek szegélyén, hullámpiszánytól, ahogy szálló, hullámpiszánytól, ahogy szálló, keringek, keringek. Tomi. Kidalnak azt, hogy ezt most. Nem vagyok egyedül, nem vagyok egyedül. Csúcson mindenek felett, elmúlt életek, vágyatra hasítva, lepereg az élet, és se fúj a szél. Visszaadom lelkem oldani a kezébe. Káros, amit amikor készül. Tehát, hogy azért nagyon van kérdés, hogy azért. Ugye úzol? Nagyon fontos, hogy minél gyakorlatilag dolgokat kell. Tehát azért mondom, a lovagás az egy földön. Biztosan a próba, hogy nem is elkezdeni, az rögtön jelez vissza, hogy ez eleve másik világ. Tehát el kell kezdeni, hiszen a ügyes vagy. El kell kezdeni, csak vigyázni. De azt, hogy megtanulod az alapokat, megtanulod tisztítani, épül egy másra, és rengeteg gyakorlást igényel. De azt gondolom, hogy ezt megfelelő fizika is másik. Azért nem elég, hogy vannak, hogy ezek a viseletek, hogy a vasválik. De viszont sokkal népeknél hasonló korban, hasonló életmóddal foglalkozó nomád népeknél lehetne konstruálni a viseletet, metszeteket, megmaradt ugye különböző freskók, különböző ábrázolásokon keresztül meg lehet mondani. De teljesen más.